Jó estét kívánok! Olyan helyszínen vagyunk, ahol nagyon finom házi sajtokat készítünk. Kedves Nagy László, lehet látni, hogy a gyönyörű sajtot vágja. Isteni, ez a pirosodó fele jó, intenzív, magyaros paprikás, és persze natúr. Nagyon finom, gyönyörű, meg lehet nézni az állagát. Hát a bolt itt azt leveri. Olyan finom krémes íze van neki, hogy isteni. Tehát mindenkinek a házi sajtot ajánlom. Úgyhogy magyar mecske specialitása Lacika sajtja. Nagyon büszke vagyok rá, mert már elmondhatom, hogy lassan 2 éve, hogy együtt dolgozhatunk, legjobb barátom, az egyik legjobb jó barátom, és hogy az embereknek gasztronómiailag egy csodát tehetünk az asztalára, hogy a házi az igazi érték. És persze nagyon kedves tehenektől van a tej.